Nagyon sokszor hallottam, hogy az Istent a nevén próbálják hívni, ezért gondoltam, megosztom, hogy ezzel kapcsolatban még mit tanultam, nyilván nem emberektől. Elsősorban az, hogy az Istennek van egy neve, és tényleg van egy neve, és ezt jó tudni. Ez a név csak írásos formában maradt ránk a Bibliából, és ez fontos, hogy csak írásos formában maradt ránk, a kiejtés az ismeretlen. De nem tudjuk, hogy kell pontosan kiejteni. Persze lehet, hogy vannak eldugott zsidók, akik tudják, de azok se fogják szétkürtölni. A második, hogy ezt a nevet tiszteletbe kellene tartani, mert nem embernek neve, hanem az Istené. A régi embereknek valószínű, hogy eszükbe se jutott volna, hogy ezt a nevet egyszer is kimondják, mert azért régen jobban tisztelték és félték az Istent, mint ma. Igaz az is, hogy közvetlenebbül büntette őket sok mindenért. Mint az embereket. Köztük azt is büntette, hogy ha valaki az ő nevét hiába felveszi, ugye ez a 10 parancsolatban is benne van. Valószínű, hogy ez a parancsolat nem csak azt jelenti, hogy valaki jogtalanul jár el az ő nevében, mint ahogy azt majd sokan is csinálják, vagy visszaél vele, hanem azt is, hogy egyáltalán valaki indok nélkül a szájára veszi az ő nevét. Nyilván az nem indok, hogy amit ma gondolnak az emberek, viszont az már annál inkább indok volt régen, hogy az évenkénti áldozatnál a főpap felajánlja az áldozatot az Istennek, és ezért kimondja ugye a nevet. Azt hiszem, hogy a sátorok ünnepénél van valahol ez az ünnep, vagy felajánlás. És ami a legfontosabb, amit tanultam erről, az az, hogy egy egészséges családi kapcsolatban egy gyermek se hívja a szüleit a nevén. De egyébként fordultam már meg egy jó pár helyen, és határozottan azt tapasztaltam, és még azóta is azt látom, hogy ahol szabályosan rá vannak függve arra, hogy ezt a nevet mondogatják, vagy mondogassák, ott sosem úgy beszélnek az Istenről, mint atyukról, mint valakiről, akihez közel állnak, hanem mint egy idegenről, aki távol áll tőlük, és ő nincs közel hozzá. És nyilván ezzel, hogy ezt a nevet hajtogatják, azzal csak erősítik ezt.